Jó reggelt, sziasztok! Picit szemerkél kint az eső, és gondoltam, készítek egy, egy rendkívül tanulságos videót. Nem csak magamnak volt tanulságos, remélem nektek is egyébként tanulságos lesz. Lehet, hogy már láttátok az egyik demos videómban, hogy vásároltam ilyen masszázspisztolyt. Az rettenetesen gyenge minőségű volt, és vissza is küldtem. Ezt azért tettem egyébként, mert előtte én vásároltam az Amazonon az Onlycare márkától egyébként egy nagyon menő kis pisztolyt egyébként. Nagyon klasszul lehetett úgymond a hátadat és mindent csinálni. Egészen addig még működött. Nem egy túl nehéz egyébként, és nem is annyira robosztus. Már nem működik, valamiért nem működik, úgyhogy megpróbálom majd megcsináltatni, mert nagyon-nagyon szerettem. És csak azért, hogy mondjak néhány dolgot egyébként, ezt az Amazonról rendeltem. Elég gyorsan itt volt egyébként, amikor ezt rendeltem, és tényleg nem akarok butaságokat mondani. Ez azt mondja, hogy mindjárt megnézem. Igen. Hát ezt én, igen. Hát ezt 162 euróért rendeltem, most nem nézzük, mert most gondolom már majdnem 400 a forint, 1 euró. De számoljunk tényleg 400-al, 160, 20-60, 65 ezer forint körül van. És hát én ezt másfél éve vettem, nem is gondoltam volna, másfél éve vettem, és hát egy jó ugye már biztos nem működik, USB-C-s töltős és minden, és nagyon szerettem. Aztán elérkezett az idő ahhoz, hogy jó, akkor nem tudtam megcsináltatni, még egyáltalán nem foglalkoztam vele. Nézegettem egyébként Magyarországon, hogy mi a helyzet. Keresetek rá egyébként, lehet Magyarországon is kapni, de szerintem egészen pofátlan, gusztustalan áron. Egészen döbbenetes áron. Nem fogom elmondani egyébként a cégnek a nevét, nyugi. Keresetek rá, mégpedig beteszem majd a képeket, mert kerestem, meg csináltam, de még mindig nem mondom el a céget, nyugi, nem fogom elmondani. Nehogy itt valakinek rémálmokat okozzak. Körülbelül egyébként ez a termék, amit Magyarországon is meg tudsz kapni, így néz ki, tehát nem egy öröktől való. Ugyanígy ennyi fejjel, hát ezen van egy ilyen fűtött fej, ha jól tudom, akkor ezt lehet fűteni, ha nem mondok nagy butaságot. Nem, bocsánat, ezt lehet fűteni egyébként, tehát nem csak rezegés, hanem fűteni is lehet egyébként, hogy ez fűt is, lehet föl kell tölteni, és akkor fűt is. De ezt is egyébként az Amazonról rendeltem, ez már, mikor rendeltem ezt, hát körülbelül egy-két hete? Két hete, elég gyorsan megérkezett, és hajszál pontosan ez már 185 euró volt, ami most annyiért kapod meg, de én nem annyiért vásároltam, ez butaságot mondtam, látod? Mert ez 65 euró volt, hát én beszélek félre. Ezt 65 euróért vettem, én mondtam butaságot, elnézést kérek. Az olyan 29 ezer forint, és az előző pisztolyt nem 160 euróért vettem, bocsánatot kérek, az sokkal-sokkal olcsó volt. Az is ilyen 60-70 euró körül volt egyébként, tehát az sem volt ilyen borzasztóan drága, de tényleg ki is javítom rögtön magam, 53 euró volt, tehát ez egy olyan 12 euróval, 4000 forinttal volt az olcsóbb, mint ez. Ugyanúgy USB-C töltős, mindenféle dologgal, ez az új, és miért mondom ezt el? Ezt azért mondom ezt el, mert én nagyon-nagyon szeretem ezt használni, végre megérkezett, lehet tenni frankon különböző fejeket, be tudott kapcsolni, ez most 99%-os az aksia, és amit egyébként az előzőekben nem lehetett, azt így szépen rányomni, nézd. A kínainál, vagy nem tudom, ez is gondolom Kínában, hogy mindjárt nem mondom, hogy miért, Kínát kiejtettem. Tehát nem tudom úgy lenyomni, hogy lerohasszom a motort. Nem bírom. Tehát próbálom,
Nem lehet. Ezt egész egyszer nem lehet leolvasztani. Úgyhogy ez meg fogja tartani garantáltan egyébként. De hogy miért hoztam ezt fel? Nyugodtan majd csináltok el a screenshotot, keresetek rá, googlizatok ki. Mi magyarok egyébként hajlamosak vagyunk arra, hogy, hogy megvegyünk mindent kellően drágán. Nem tudom, hogy miért, nem tudom, nekünk ez a fix vérjánk. Mondhatnám egyébként a Bohóc Tóbiás cipőárus gyereket fönt, nem Budapesten. Nem fogom kimondani annak sem a nevét, B betűvel kezdődik. Egészen idióta árakon álló, atya ég, szégyen egyébként, meg is érdemlitek, ha ott vesztek. És még mondhatnék egy csomó más dolgot egyébként. Ez a pisztoly, hát erre is rárepült egyébként egy, egy magyar cég. Még mindig földobtam Facebook. Feldobta nekem a Facebook, hogy Jóci, vegyél ilyen masszás pisztolyt, mert nagyon-nagyon szeretnél. És hát valóban így volt egyébként, feldobta, és majdnem meg is rendeltem. Egészen 90 ezer forint. Hú, nem is annyira sok, hát azért összetudom spórolni a pénzt, és 90 ezer forint, ezt meg tudom venni. De mondom, nem, azért nézzük már körbe egyébként, mégsem vagyok a saját pénzem ellenségével, körülnéztem. És hát az Amazonon találtam ugyanazt. Egyetlen egy minimális különbség van, hogy a, ez ugye már egy, egy matt fekete, és az övék pedig ilyen, hú, ilyen nagyon másmilyen műanyag, másmilyen színű a műanyag. Az ő lehet ugye már customizálni, lehet a vevő, vagy a gyártó, valamilyen brand gyártó, valamilyen brandet kitalálhatsz, és akkor azt rá tudod ide tenni. Hát ők is csináltak egy ilyen Heldenwerk nevű dolgot, és akkor az lett neki a brandjük, vagy nem tudom miért. A magyarok is csináltak egyet, csak Magyarországon egyébként én nem tudom miért, beillesztem majd, amit most én itt nézek, az beillesztem ide valahova. Valamiért azt találták ki egyébként, hogy magyar az nagyon gazdag. Úgyhogy mi lenne akkor, hogy 90 ezerre adnánk el a magyarnak? Persze ezt úgy csinálták, hogy rengeteg influencer, ott van, nagyon okos, ilyen izé, olyan testépítő, olyan nem tudom mi, nagyon-nagyon szép, és hogy hirdetik, és milyen szuper. Értem egyébként, hogy ki kell őket fizetni, ezt én értem. De fiúk, lányok, tehát hogy ne legyetek már a saját pénzetek ellensége, googlizatok rá egyébként, keressetek rá, külföldről behozzátok töredékért. De tényleg, hogy beszélj már erről, mert én ennek vagyok a szakértője, beszerzésen foglalkozom. Atya úristen! Elkezdtem googlizni, mert képek alapján is lehet keresni, de nagyon bonyolultan elkezdtem, hogy Made in China Massage Gun. Ennyi. Tehát nagyon nagy Google szakértő kellett. És nézd csak! Kínából meg tudod rendelni. Beteszem ide majd egyébként, látjátok. Hát amit itt látok, az teljesen nyilvánvalóan az, hogy rendelsz mondjuk 10 darabot, 10 darabtól 199-ig, oké, ne rendelj 199-et. Hát ezt már megkapod 28 dollárért. Ha szeretnél egy mintát egyébként, mert küld, nagyon itt van egyébként a kapcsolattartó, mondom, beteszem, megkeresetek, 35 euró per darab. 35 euró per darab, és akkor kaptál egy mintát. De hogyha tényleg mondjuk be akarod nédíteni az üzletedet, és hát akkor legyen mondjuk 200 ilyen darab, a 200 darabtól már 26 dollár. És ezt customizálják, olyan márkát teszel rá, amit akarsz. Ugyanígy néz ki. 26 dollár. 26 dollár. Nem 26 ezer, nem 28 ezer, amennyire én vettem Németországból. 26 dollár. Értem, 200-al beszorzod, az mondjuk bárhogyan is nézzük, 5200 körül van. Igen, tehát bele kell fektetni mondjuk egy olyan 2 millió forintot, igen, bele kell fektetni, de hogyha magyarokat nézed, hát gyerekek, hát óriási, a fiúk el tudják adni, nem tudom, 300 euró is. Fiúk, halló! Na jó, 250-ben lehet, hogy most 400 euró. Tehát a 26 dolláros dolgot neked eladja
25 eurós mondjuk, mert euró meg dollár az körül majd mondjuk 1-1, de 26 eurós dolgot neked eladja 260 euróért. És örülsz, mert bolond vagy. Édes Istenem, tényleg képesek vagytok 260 euróért Magyarországtól, egy magyar cégtől megvenni? Hát nézzetek már körbe. Nem azt mondom egyébként, hogy mindenkinek üzletet kell indítani. Nem azt mondom egyébként, hogy mindenkinek vásárolnia kell 5200 euróért Made in China oldalról. Azt mondom, ide beteszem, mindenki indíthat, amit akar. De vannak máshol, tehát érted? Teljesen, tehát abszolút, tehát meg tudod venni. Ja, egyébként igen, tehát hogy igen, így néz ki az övék. Igen, így néz ki az övék. Ez a szín. Egyébként ebben guba. Tehát, hogy ugyanúgy, ugyanaz. Ugyanaz az ára. Megnyugodhattok, jó? Tehát, hogy... Istenem, komolyan mondom, ez borzasztó egyébként. Borzasztó. Nem a pofátlanság dühít, hanem az, hogy ti éltetitek. Ti, akik nem kerestek rá, akik nem gondolkodtok. Mert az, hogy egy vállalkozó kihasználja azt, hogy nem gondolkoztok, az szerintem benne van a pakliban, az legyen az ő problémája, vagy akár erkölcsi, vagy akár bármilyen, az engem nem érdekel. De az, hogy ti éltetitek ezeket, azt nem tudom hova tenni. Nem értem. Mostanában rengeteg hír jön ki azzal kapcsolatban, hogy hát megint elsők lettünk egy listán. Igen, Magyarország lett egyébként a legszegényebb ország az Európai Unió belül. És látom egyébként, hogy képesek egyébként a magyar emberek, ezt odafordítom, hogy nyugodtan lehessen látni, képesek a magyar emberek 260 eurót költeni arra, amit én 28 ezer forintért Németországban megrendeltem. És természetesen, ha szeretnél egy mintát, mert miért ne szeretnél egy mintát, nyugodtan, hát szeressél egy mintát, mert azt mondod nekik, hogy szeretnél egy mintát, akkor elküldi neked egy darabot, ez a minimális rendelési egység, 35 euróért. 35 euróért. Az mondjuk dollárért, jól mondja, egy-egyel számolom, hát az mondjuk olyan 14 ezer forint, fele annyiba kerül, mint amennyire én rendeltem meg egyébként az Amazonon. Fele annyiba, és ő el is küld, itt van, tehát meg lehet keresni őt egyébként, rá lehet írni, ha szeretnétek vele csetelni, hogy ő elküldi. De tudjátok mit? Tényleg lehet, hogy kipróbálom, és majd jövök egy másik videóban, rendelek egy ilyet, és megnézem, hogy leszállítja-e, és működik-e. Lehet, hogy odaadom majd egyébként valami ismerősönnek, hogy használja, lehet, hogy anyukámnak, nem tudom még. Szóval, srácok, gondolkozzatok már, mindenki gondolkozzon már, és azok a cégek, amelyek pofátlanul túlárazzák a termékeiket, ti meg elmentek ám, majd nem mondom ki, hogy hova, de arra gondoltam egyébként, hogy valahova mehettek egyébként, igen, oda, pont oda mehettek. Nem mondom ki, hogy hova, oda pont mehettek egyébként. Úgyhogy nem, én mindig így vásárolok. Megnézem, hogy milyen terméket keresetek rá, ott ki tudod keresni, a Google is tudja, mindenki tudja már, kép alapján megkeresed, megvásárolod. Mindent. Úgyhogy légy szíves, kicsit gondolkozzatok, tényleg. Tehát, és ne hagyjátok magatokat befolyásolni az influencerektől, vagy nem tudom kitől, hány ingerem van egyébként eztől a szótól. Hála Istennek nem dobja fel egyébként egyiket se egyébként nekem, úristen, de örülök neki. Úgyhogy remélem ezek után, mert hallja a Facebook, hogy mit beszélek, remélem ezután sem fogja feldobni. No, úgyhogy ez a mai nagy üzenet, mai nagy tanúság, végre van egy masszázsfegyverem. Ti is vásároljatok nyugodtan, nézzétek meg egyébként külföldön, Amazonon, teljesen klassz, jó lehet használni, különböző izomcsoportokat, tónusokat tudtok vele egyébként kezelni, és tényleg segíthet. Nem azt mondom egyébként, hogy megoldja a világ összes gondját, baját, vagy a te gondodat, összes bajodat, de segíthet, tényleg jó lehet. Úgyhogy mára ennyi. Jövök még, mert jött egy újabb csomagot elmutól, nem vagyok feladó típus. Azt meg még mindenképpen megmutatom. Jó, na,
Nagyon köszönöm szépen, hogyha megnézted a videót. Azt még jobban köszönöm, hogyha okulsz mások hülyeségéből. Nem hagyod éltetni a pofátlan vállalkozót, és egy kicsit tudatosabban vásárolsz. És ennyi. Nincs nagy üzenet ebben egyébként.